Jaj, drága apám. Nagyon öreg vagyok. Jaj, Istenem. Jaj. Jaj, apám. Állj már fel. Főzz egy kis kávét. Hát nagyon rosszul vagyok. Apám. Apám. Berta. Berta, apám. Jaj, meghalt az apám, meg a Berta megölte az apámat, nem, most mit csináljak? Most mit csináljak? Nincsen fillérem, csak hogy temessem el őket, Istenem! Legalább rávagytad volna megyóságot, baszd meg! Jaj, rothad már a lábam! Jaj, jaj, a gyerek is meghalt közepben! Jaj, kiakadt a szája a gyereknek, te mit csináltatok vele? Éppen fogtam. Éppen